asztalos volt, 5 gyerek, nagyon nem jutott játékokra, és akkor a szomszédba a Fekete nevű ügyvédnek a fia kapott egy kelet-német lánctalpas traktort, hát ami fantasztikus volt, mert világított, átlátszó hengerfeje volt, láttuk a dugattyú, működik benne, előre-hátra ment a traktor, az megigézett. És akkor ezt nem láttam, vagy 40 éven keresztül. És akkor elkezdtem a játékgyűjtést, akkor ütköztem ezzel a pécsi antikpiacon. Én azt hittem, hogy időkerékbe ültem, vagy valamilyen kulcsot kaptam az időhöz, és akkor elvarázsolt. A játék mindig jött, és nem szabadott hagyni címszóval. És azt vettem észre, egy terem megtelt ilyen játékokkal, és mondom, hát ezt akkor ebből játékot csináljunk. Igyekeztem a polgári, szebb, lányosabb termekbe, női lakóhelyekre vinni a lányjátékot. A fiú játékok szintén úgy külön rakva, külön szelektálva fajtánként. Fiúsabb, férfiasabb, az a rész keményebb. Külön vannak a kerekvasalók, a varrógépek, a mérőeszközök, akkor a kiegészítő eszközök, minden fajtánként szelektáltunk, de most még annyiban készül a múzeum, és akkor lesz pont a mondat végén, mikor ki lesznek írva több helyen is, hogy milyen gyár készítette, hol és mikor. Nagy szeretettel készítem őket, újítom fel, mert akkor kerülök a legközelebb hozzájuk. Szívesen vállal a takarítást is, meg újra megfordoshatom. A felújításban javarészt én veszek részt, de vannak restaurátorok, a komolyabb szerszámozottságot igényelnek, de készítek képeket, kis plastikákat, domborműveket. Vannak itt fantasztikus értékes őcbabák, két háború közt a német Steiff figurák, ami nagy értéket képviselnek. Legtöbb mackóból, Moncsicsiből van, kellett ebből, mert nagyon változatos volt, meg hát mutatósabb is, hogyha egy nagy mackóhalmazt látunk. Külön termet adtunk ennek az anyagnak. Barbikat sem hagytuk ki, nem lehetett kihagyni, mert önzés lett volna, hogy azt teszem ki, ami nekem a múlt, hát itt sokféle múlt létezik. Barbie-ból szintén külön termet kaptak. Nem lehetett teljesség igényével venni, mert mindig újabbak készülnek, de a régi Barbikat kiállítottuk, 10-ből 5 Barbie ott van, ami számított, ami a piacon akkoriban megjelent. A Tudományos Akadémia ajánlotta nekem az Orkocz Éva népiparművészt. Ő nekem a Baba Múzeumban gyártott, készített egy sokféle babát, fantasztikus precizitással, odaadással és nagy tudással bír a hölgy. Ő készítette itt a helység kalapácsa Petőfitől a Hőseposznak a kocsma jelenetét, és a különböző magyar népimeséknek a figuráit. Mikor jönnek az iskolás csoportok, akkor a tanárnő mesél, és akik a internet mögül jönnek ki, gyerekek elől szabadulnak a kirándulásra, meghatja őket, hogy milyen jópofa karikírozott, aranyos kis jelenetek vannak bemutatva. Még a 80-as évekből is vannak játékok, tehát a mostani 30 évesek meleg szívvel fogadják, örülnek neki, nem csak a nagyon régi játékok vannak, tehát ezt a fiatal korosztályt is megcéloztuk. Hát azt hiszem, észre a kicsiket úgy viszik, a nagyon piciket, hogy a kezük a anyjuk kezébe is vonszolja sokszor, mert a felnőtt hatódik meg. Mégis nekik sugallják a múltat, a életük szép kis darabkáját ezek a kiáltott tárgyak.